Több generációs közösségi táncos csoport érkezett július 14-én este a hajdúszoboszlói nyárba Európa legnagyobb egybefüggő szikes pusztájának központjából. A hortobágyi lányok, asszonyok pergős táncai tovább gazdagították a Szent István Parkban zajló 60 napos kulturális sorozatot. Mi egy közösségi táncos csapat vagyunk, Hortobágyon már harmadik éve szerepeltünk a falunapon. Ezek a táncok, amiket előadunk, ezek a falunapra készültek, azonban a csapatnak volt kedve ezzel szerepelni, és így jött a lehetőség, hogy Szoboszlón is előadjuk azt, amit erre készítettünk. Egészen a 9-10 éves korosztálytól a 80 felettiek is megmutatkoznak, tehát nagyon színes a palettánk, ez nagyon jó arra, hogy a generációk találkozzanak a hétköznapokon. Most nagyjából egy ilyen 25-30 fő van itt jelen. A falunapon többen szerepeltünk, itt a nyári szabadságolások, kirándulások miatt most kevesebb számmal vagyunk itt. A kicsik most pomponoznak, ezután pedig jön két szám, az egyik egy Ájkó Ájkó című számra, a második pedig a Korda György fél leptérre lesz majd. Hogyan tudtátok ezeket a korosztályokat így összeverbuválni? Volt egy felhívás, akinek kedve volt, az csatlakozhatott a közösségi táncban, és hál' Istennek vagyunk szép számmal, úgyhogy mindenki önkéntesen vállalkozott a csoportban való táncolásra. Jó, nevetek? Nincs még Hortobágyi közösségi tánc, mondjuk így, igen.